gondolta volna, hogia tökéletes mag, a legjobb minőségű föld, és a boséges napsütésem garancia a sikerre. Hogi egyetlen rossz döntés, hanem megfelelő napkiválasztása, az egész tavasi munkáját és a termésről sot almighty semmisé teheti. Sokan esnek ebbe a hibába. Ebben a videóban lerántjuk a leplet 2026 márciusának legkedvezőtlenebb, legkockázatosabb napjairól a vetéshez és az átültetéshez. Megmutatjuk, mely napokat kell messziről elkerülnie, hogi a kertjene a xalodások, hanem a boséges termés és a virágzó növények otthona legyen. Maradjanak velünk, mert a lista végén egi olyan gyakorítevhitról is beszélünk, ami a legtöbb kertes munkáját teszi tönkre a hónap végén. Mielőtt belevágnánk, a konkrét dátumokba fontos megérteni, miért is léteznek jó és rossz napok a kertben. Nem bosorkániságról van szó, hanem evezredes megfigyelésekről, amelyek a holdföldre gyakorolt hatásán alapulnak. A hogi a hold képes mozgatni a hatalmas óceánokat, ugi hatással van a föld nedvesek tartalmára, a talajban lévő vízre és a növények nedvkeringésére is. A holdnaptár alapja a hold kétfőciklusa, a növekvő és a fogyófázis, valamint az, hogi a hold éppen melyik alatövi jegiben tartózkodik. Ezek a jegek különböző elemekhez, föld, víz, levegő, tűz kapcsolódnak, amelyek meghatározzák, hogi az adott napon, a növényi melyik része kapja a legtöbb energiát, a gyökér, a levél, a virág vagi, a termés. A kedvezőtlen napok általában azok, amikor az energiák vagi, túl gyengék, vagi annyira kaotikusak, hogi a frissen elvetett magvagi átültetett palánta nem tud megfelelően megkapaskodni és fejlődésnek indulni. Ez a tudás generációról generációra sált, ez ma is a biokertészet egyik alapillére. Kezdjük rögtön a hónap elejével, a március harmadikai és negyedikei időszakkal. A tavas első napsugarai sokakat arra csábítanak, hogi azonnal a veteményezbe rohanjanak. Azonban ez a korai lelkesedés most komolyi szalódáshoz vezethet. Ezeken a napokon a hold egi úgi nevezett, terméketlen, vagi, meddo, levegőz jegiben, a vízontóben tartózkodik. Képzeljék el, mintha a természet energiái nem a földdel, a gyökerekkel, hanem a gondolatokkal, az esmekkel lennének elfoglalva. Ilyenkor a talaj nem befogadó, a magok nehezen ciráznak, és a gyökerek csak vonakodva indulnak meg. Ha ezeken a napokon vetünk, a palántáink valószínűleg gyengek, nyurgasárúak lesnek, és sokkal fogékonyabbak a betegségekre. Az átültetett növények pedig nehezen viselik át a stresszt, és az eredésük kétséges. Ez egyik tökéletes példa arra, hogi a türelem a kertes egyik legfontosabb erenye. Ahelyett, hogi a földet boligatnánk, használjuk ki ezt a két napot a tervezésre. A magok átválogatására vagi, a kerti szersámok karbantartására. A következő kritikus időpont, amit be kell karikáznunk a naptárban, március 8-a. Ezen a napon a hold az ikrek jegien halad át, ami szintén egi levegős, változékony és terméketlen jeginek számít. Az ikrek energiája szeselies és sort, ami a kertben sem jelent jót. Ezen a napon a növények növekedési energiái instabilak. A magok, amelyeket ezen a napon vetnek el, gyakran szabálytalanul kelnek, vagi egyáltalán nem bújnak elő. Az átültetés pedig különösen kockázatos, mivel a növények nehezen alkalmazkodnak az ügyhelyükhöz egi ilyen kaotikus energia áramlásban. Gondoljunk ugi erre a napra, mint egi vihar előtti csendre a növények világában. Minden bizonytalan és kiszámíthatatlan. A népi megfigyelések szerint az ikrek napján ültetett növények hajlamosak a fatjuhajtások képzésére, és a termésük gyakran apró és íztelen marad. A virágok sem hozzák a várt pompát. Ez a nap kiválóan alkalmas a gyomlálásra, mivel a kitépett gyomok nehezebben nőnek vissza, de az új élet elindítására az egyik legrosszabb választás az egész hónapban. Most pedig érkezünk el a hónap egyik legfontosabb és egyben legveszélyesebb csillagászati eseményéhez, a teli holdhoz.
2026-ban a Marciusi telihold 14. esik. Azonban a kertesnek nem csak ezen a napon, hanem az azt megelőző követőnapon is rendkívül óvatosnak kell lenni. Tehát Marcius 13-a, 14. és 15. együttesen alkotnak egy tiltott zónát. Teliholdkor a hold gravitációs erézsia krux-pontján van, ami a vizet a talaj felszínehez vonzza. Ez túlzott nedvességet okoz, ami kedves a gombás megbetegedéseknek és a gyókerot hadásznak. Képzeljék el, hogy a frissen átültetett palanta gyókere egy vízes, levegőtlen szárban próbál megkapaskodni. Ilyenkor a növény minden energiáját a felszín feletti rezsekbe, a levelekbe és a hajtásokba pumpálja, a gyókerképződés pedig teljesen leáll. A vetomagok pedig egészszerűen megfulladhatnak vagy elrohadhatnak a földben, mielőtt megeszeljük lenne kikelni. Ez az időszak, amit sessre sem alkalmas, mert a növények ilyenkor vereznek a legjobban, vagyis rengeteg nedvességet veszítenek a vágási felületeken keresztül. Sokan elkövetik azt a hibát, hogy a telihold elmúltával azonnal munkához látnak, pedig a közvetlenül utána következő napok is tartogatnak veseljeket. Beszéljünk most Marcius 18-áról és 19-éről. Bár a hold már foglyó fázisban van, ami elvileg kedves a gyókerfejlődésnek, ezeken a napokon a Skorpió jegyében tartózkodik. A Skorpió egivizes jegy, ami felerősíti a telihold utáni időszak nedves, füllet energiáit. Ez a kombináció, a foglyó hold és a vizes jegy, egyenesen melegálja a rotadásos folyamatoknak és a kártevók megjelenésének. A föld ilyenkor túlságosan is vizes, nehéz tömör. Az ezen a napon elvetett magoknak eszeljük szinks a levegőhöz jutásra, ami elengedhetetlen a xírázáshoz. Az átültetett növények gyökerei pedig egihideg, nyírkos közegbe kerülnek, ami szokott okozhat nekik. Különösen a palanták érzékenyek erre, a gyökerzetük könnyen befülledhet és elhalhat. A népi hiedelem szerint a Skorpió napján ültetett gumós növények, mint a krumpli vagy a retek, hajlamosak a vízeszedésre és a tárolás során gyorsan megromlanak. Ezért ezt a két napot inkább a talaj elokesítésére, komposztálásra vagy öntözésre használjuk, de az ültetéstől mindenképpen tartózkodjunk. A hónap közepén, amikor már azt gondolnánk, túlvágjunk a nehezen, ott leszelkedik ránk egy újabb alattomos időszak, Marcius 21. és 22. Ez az időszak az utolsó negyed fázisához kapcsolódik, amikor a hold és a nap közötti feszültség ismét megnő. Ezen a két napon a hold a nyilas jegyén halad keresztül. A nyilas egy tüzes jegy, ami a szarassággal és a hirtelen, gyors energiákkal van kapcsolatban. Ez a tüzes energia egyáltalán nem kedves a gyökerképződésnek és a lassú, megalapozott növekedésnek. Képzeljék el, mint a magot egy forró szerpenyő bedobnánk. A hirtelen energia elegeti, kizsárítja a heliet, hogy táplálná. Az ilyenkor elvetett magok gyakran felegnek, vagyhaky iskelnek, a növények gyengék és szatnyák maradnak, mivel nem tudtak rossz gyökerzetet fejleszteni. Az átültetés pedig egyenesen katasztrofához vezethet, mivel a száraz, tüzes energiák kisívják a nedvességet a növényból, ami egészszerűen elszáradhat, mielőtt megeszelje lenne megkapaskodni az új helyen. Ez a két nap tehát a pihenése, vagy legfeljebb a talaj lazítása lehet, de semmiképpen se bízunk rájuk új életeket. Haladjunk tovább, a hónap végére, és vizsgáljuk meg Marcius 25-et. Ez a nap azért különösen trükkös, mert a hold ekkor ismét a viszonto jegyébe lép, ahogyan a hónap elején is tette. Ez egy ismét lódó, kedvezőtlen ciklus, amire érdemes odafigyelni. A viszonto, mint már tudjuk, egy levegős, intellektuális jegy, amely a legkevésbé sem kedves a földdel kapcsolatos munkáknak. Az energiák ilyenkor a föld felett lebegnek, nem hatolnak le a mélybe a gyökerek szintjére, az ezen a napon végzett ültetés vagy vetés eredménye gyenge, eleterotlen növényi lesz.
a levegos jegiek navjain a növeniek hajlamosak felnyurgulni, vékony, törekeni szárat növesteni, miközben a gyökerzetük fejletlen maradt. Ez azt jelenti, hogy a legkisebb cél is kidönteti oket, ez a szárazságot is sokkal rosszabulturik majd. Továbbá a viszontonapok a kártevok számára is kedvezőek, különösen a leveltetvek és más leveleken eloszködő rovarok jelenhetnek meg nagistamban. Érdemes tehát ezen a napon inkább a növényvédelemmel foglalkozni, permetezni valamilyen természetes szerrel, vági átvizsgálni a növényeinket, de az új ültetést mindenképpen halasszuk későbbre. A hónap utolsó hetehez érve egy újabb kritikus periódust kell kiemelnünk, ez pedig a március 27-e és 28-a. Ez az időszak közvetlenül az újhold előtti 2 nap, amit a sötét hold, vági, balszamikus hold fázisának is neveznek. Ilyenkor a hold fénye már szinte teljesen eltűnik az égről, és a természet energiái is a minimumra csökkennek. Ez a befele fordulás, a pihenés, az elengedés és a regenerálódás ideje. A növények nedvkeringése lelassul, a növekedés szinte teljesen leáll. Képzeljük el, mint az egész természet egimeli, pihentető álomba merülne, mielőtt az új ciklus elkezdődne. Bármilyen új dolog indítása ebben a fázisban kudarcra van ítélve. A magok, amelyeket ilyenkor vetünk el, egészszerűen sunnyadni fognak a földben, és nem indulnak cirázásnak. Az átültetett növények pedig, mivel nincs bennük elég eletero, nem tudnak megbirkózni a stresszel, és gyakran elpusztulnak. Ez az időszak nem a teremtése, hanem a romboláse és a tisztításe, tökéletes alkalom a gyomlálásra, a beteg növényi részek eltávolítására vági, a komposzt felszántására, de az új élet létrehozásától szigorúan tartózkodjunk. Ezzel el is érkeztünk a hónap utolsó, ez talán legfontosabb tiltott napjához, magához az újhold napjához, ami 2026-ban március 29-ére esik, sokan azt hiszik, hogy az újhold az új kezdetek szimbóluma, ezért biztosan jó nap a vetésre. Ez az egyik leggyakoribb és legvégzetesebb tévhit a kertészkedésben. Bár az újhold valóban egy új ciklus kezdetét jelöli, a súlypontján, vagyis a pontos együttállás idején az energiák rendkívül gyengék és koncentrálatlanok. A nap és a hold gravitációs ereje ilyenkor kioltja egymást. A növények számára ez egyfajta energetikai vákuum. Ezen a napon a természet egynagyot lelegzik, mielőtt újra lendületet venne. A magvetés vagi átültetés ezen a napon olyan, mintha egy millió alvó embert akarnánk maratoni futásra kényszeríteni. Semmi értelme, a növénynek nincs ereje megkapaskodni, gyökeret ereszteni. Az újhold napja, a kertes számára is a pihenése. Tervezzük meg a következő hetek munkáit. Olvassunk kertészeti könyveket, de a kapát és az ászot hagyjuk a helyen. Az igazi vetési időszak majd az újhold utáni második, harmadik napon kezdődik, amikor a hold ismét növekedésnek indul. A listánkban szerepelnek olyan napok is, amelyek nem kötődnek közvetlenül a hold fázisaihoz, mégis kedvezőtlenek. Ilyen például március 11-e. Ezen a napon a hold az oroszlán jegien halad át, ami a nyíláshoz hasonlóan egy forró, száraz, tüzes jegi. Szot az oroszlán a legterméketlenebb jeginek számít az összes közül. Az oroszlán energiája a rágyogászról, a pompáról, a felszínről szól, nem pedig a szendes, föld alatti munkáról, a gyökerfejlődésről. Az ezen a napon vetett magok kikelészi aránya rendkívül alacsony. Ami mégis kibújik, az is hajlamos lesz a betegségekre és a szárazságra való érzékenységre. Különösen a leveles zöldségek, mint a salata vagy a spenót, színilik meg ezt a napot, mivel hajlamosak azonnal magszárba sökni a helyet, hógisebb, dús leveleket hoznának. Az átültetés ezen a napon szintén tilos, mert a növények könnyen hogutát kaphatnak és elzáradhatnak. Az oroszlán napja a betakarításnak kedves, különösen a gabonafeleknek, de az új élet elindítására teljesen alkalmatlan.
est anapot is inkab a giomlalasra vagi atalai levegostetesere saanjuk. Végül, de nem utolsósorban veszünk egi pillantást Marcius Husadikára. Ez a tavasi nap ei egien losek körüli idosak, ami egi hatalmas energetikai valtást jelent a természetben. Bár ez egi ünnepi pillanat, a kertben a bizonytalanság ideje. A természet eroi ilyenkor egien sulioznak, ami egi fajta stagnálást eredményezhet a növekedésben. Ezen a konkrét napon a hold abak jegieben lesz, ami ugyan egi földjegi, de az utolsó negiet közelsege miatt, az energiák már a fogjas, a befele fordulás irányába hatnak. Ez a kettősség, a tavas berobbanó ereje ez a foglyó hold visszahúzó energiája, összezavarhatja a növényeket. Az ilyenkor ültetett palanták nehezen találják meg a helyüket, a fejlode sulhat, mintha nem tudnák, hogi a gyökere vagi a hajtásra koncentráljanak. Jobb, ha megvárjuk, amíg az energiák lecillapodnak, ez egyértelművé válnak. Ez a nap a megfigyelésé. Sétálunk egyet a kertben, vegyük ezre a változás jeleit, de a beavatkozással, az ültetéssel várjunk egy-két napot, amíg a természet ritmusa újra stabilizálódik. Tehát, ahogy láthattuk, 2026 márciusa tele van buktatokkal a figyelmetlen kertes sámára. Az új hold, a telihold, ez a különböző állatövi jegiek által befolyásolt kritikus napok mind-mind arra figyelmeztetnek, hogi a természetnek megvan a maga, evezredek óta működő ritmusa. A legfontosabb tanulság nem az, hogi retegjünk ezektől a napoktól, hanem az, hogi megtanuljunk együtt működni velük. Használjuk ezeket a kedvezőtlen periódusokat tervezésre, a szersámok tisztítására, a talaj javítására vagi egészszerűen csak a pihenésre ez, a gyönyörködésre. A türelem ez a tudatosság, a kertben mindig meghozza gyümölcsét. Ne feledjék, a sikeres kertes nem a természet ellen, hanem azzal összhangban dolgozik. Köszönjük, hogi velünk tartottak. Ha tetszett a videó, és szeretnének még több tippet kapni a sikeres kertészkedéshez, kérjük, iratkozzanak fel a csatornánkra, és nyomjanak egy lájkot. És most önök jönnek, szokták figyelni a holdnaptárt a kertészkedés során. Írják meg a tapasztalataikat a komment sekcióban. Mi a legfurcsább kertészeti babona, amit valaha hallottak. Várjuk a történeteket.